Sziasztok, üdvözlök mindenkit az Unboxing csatornámon, a mai nap folyamán ezt a Predator autót fogom bemutatni, ami teljes egészében a High Speed Alloy Car Predator Licen 4 névre hallgat, és ezt a Ming Ying nevű cég fejlesztette ki, vagy ők találták ki. Ennek legfőképpen az a lényege, ennek az autónak, mint látjátok ott az elején, hogyha neki megy a falnak, akkor így ez a motorháztető így pattan, kiugrik. Ez 3 darab gombelemmel működik ez a kocsi, úgyhogy ki is bontam, és akkor megnézzük. Én ezt kaptam még annó régebben, aminek ilyen lila a kereke, viszont van mondjuk ez a zöld, ami ilyen sárga a kereke van. Úgyhogy én ezt most kibontom, megnézzük. Csak úgy kéne csinálni, így. Itt vannak milyen fajta, nem, hogyha mondjuk két autóval összeütköztetjük, vagy ezt a két autót, akkor kiugrik maga a motorháztató. Én most kibontom ezt. Itt van maga az autó. Na, hogy mit láttunk? Szerintem ez gumi. A kereke, ilyen lila színű. Nagyon jól meg van csinálva maga a kocsi, vannak rajta feliratok, Best, Max 10, DC, a lámpája is meg van festve. Meg van csinálva itt elől ez az úgymond ütköző. Itt hátul is van egy ilyen kerék, mozgatható. És akkor így ezt az autót hátra kell húzni, és akkor így egymáshoz kell ezt a két autót ütköztetni, és akkor ez az átlátszó lila motorháztető így kiugrik, a kocsi maga nem világít. Úgyhogy ennyit tudok róla mondani. A kocsi jól ki van dolgozva, nekem nagyon tetszik, nagyon szépen meg van csinálva. Itt tetszik itt a player a tetején. Ez nagyon bejön. Mondom, a kidolgozása jó, a színei ilyen világos zöld, lilás, fekete. Látom, hogy nincs benne üveg, mert valamilyen 4x4-es autóról van szó, úgyhogy szerintem ez jól is néz ki. Ott van a gombelemnek a helye, ez a úgymond védőt, ezt még nem vettem még ki, mert nem akarom, hogy a gombellem belefoljon, és akkor tönkre menjen maga a kocsi. Úgyhogy én egyelőre ennyit tudok elmondani róla. Mondom, ha két autót így összeütközünk, akkor ez a motorháztető így kipattan, és akkor így el lehet vele lenni. El lehet vele így viccelődni. Nos, hát egyelőre ennyi. Ez a Predatornak a Predator Licen 4, amit be akartam mutatni, amit ki is akartam mondani. Mit mondjak még róla? A kerekei jól ki vannak dolgozva, a kocsi jól ki van dolgozva, meg hátra kell húzni, ilyen hátrahúzós. Na jó, egyelőre ennyi. Legyen szép napotok, sziasztok!